Nettanár, maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit! Mi van, ha a világ csak egy rezgés? A hórelmélet titkai. Miért nem elég már Newton és Einstein? Üdvözöllek a Nettanár csatornán. A mai napon a fizika legnagyobb lángelméiről lesz szó, és arról, hogy miért nem elég már az ő tudásuk sem ahhoz, hogy megértsük a világegyetemet. Kérlek, maradj velem, utána pedig beszélgessünk róla a komment szekcióban. Van egy klasszikus kép a tudomány fejlődéséről. A modern fizika óriásai vállukon hordozzák az emberi tudás múltbéli hőseit. Newton, az isteni mechanika atya megalkotta azt a világmodellt, amely évszázadokig működött. Einstein a gondolkodás forradalmára tovább vitte ezt a modellezést, új dimenziókat adott az időnek és a térnek. De aztán valami megtört. A 20. század második felére egyre több furcsaság bukkant elő. Olyan jelenségek, amelyeket sem Newton gravitációja, sem Einstein téridőhajlítása nem tudott kezelni. Egy ponton túl ezek az elméletek már nem magyarázták meg a világot, legalábbis nem teljes egészében. De kezdjük az elején. Képzeld el, hogy egy golyót ejtesz le egy torony tetejéről. Newton képletei pontosan megmondják, milyen gyorsan fog zuhanni, mikor ér földet, és milyen erő hatott rá. Ez a klasszikus fizika világa kiszámítható, stabil, olyan, mint egy jól beállított óraszerkezet. Newton szerint minden test mozgását erők határozzák meg, ezek az erők pedig az univerzum törvényeinek engedelmeskednek. Ebben a világban minden kiszámítható. Ha elég pontosan ismerjük a kiinduló adatokat, és ez működött is évszázadokig. Majd jött Einstein. Ő nem egyszerűen új képleteket hozott, ő új világszemléletet adott. Rájött, hogy a gravitáció nem is igazi erő, hanem a tér és az idő görbülete. Az úgynevezett téridő hajlik meg, ha egy tömeg jelen van, és ebben a hajlított téridőben mozognak a testek. Olyan ez, mint amikor egy gumilepedőt megnyomsz egy labdával. A körülötte lévő tárgyak nem vonzzák egymást, hanem ebben a bemélyedésben gurulnak. Ez lett az általános relativitás elmélet, amely hihetetlen pontossággal írta le a csillagok, bolygók, sőt a fekete lyukak mozgását is. De van egy apró gond. Einstein elmélete a nagy dolgokat írja le jól. Csillagokat, galaxisokat, gravitációs hullámokat. Viszont, ha belenézzünk az anyag belsejébe, az atomok és részecskék világába, teljesen más törvények uralkodnak. Itt már nem működik Einstein. Ez a világ a kvantummechanikáé. De erről majd külön beszélünk. A lényeg, van egy hatalmas törésvonal a fizika két legfontosabb elmélete között. A klasszikus fizika, Newton világképe és Einstein téridő felfogása egy nagy ívet rajzolnak meg, de egy ponton túl már nem tudják lefedni a valóságot. A gravitáció, amely a galaxisokat mozgatja, és a kvantumvilág, amely az atomokban uralkodik, nem hajlandók ugyanazoknak a szabályoknak engedelmeskedni. És ez hatalmas probléma. Mert mit tehet a tudomány, ha két zseniális modellünk van, de azok egymással nem kompatibilisek? Olyan ez, mintha lenne két kiváló térképünk a világról. Az egyik az országok határait mutatja be tökéletesen, a másik pedig a földrajzi formákat. De ha ráhelyezed őket egymásra, sehogy sem illenek össze. A folyók nem ott folynak, ahol a városok vannak, a határok átszabják a hegyeket, és a tengerpart néha középen metszi ketté a sivatagot. Ez a fizika jelenlegi helyzete. Van egy csodás térképünk a makrokozmoszról, Einsteinné, és van egy másik a mikrovilágról, a kvantummechanikáé. De ha elindulsz egyik világból a másikba, nem lesz egyetlen út sem, amin biztonságosan átjuthatnál. A 20. század második felére a fizikusok számára egyre nyilvánvalóbb lett. Szükség van egy új elméletre, egy olyan modellre, amely képes összekötni a világ kicsiny részecskéit és az óriási galaxisokat.
Egy elméletre, amely egyesíti a gravitációt és a kvantummechanikát. Ez lett volna az úgynevezett egységes elmélet. De itt jön a csavar. Ez az új modell nem egyszerűen toldozgatja-foldozgatja a régieket, nem javítja ki a hibáikat, hanem elveti azokat az alapokat is, amelyekre azok épültek. Mintha azt mondanánk, a világ nem is golyókkal és erőkkel működik. A világ nem térben és időben játszódik. A világ reszkő húrokból áll. Hogy mik ezek a húrok? Mekkora egy ilyen húr? Hogyan lehet egyáltalán rezgésből felépíteni egy részecskét? Ezek a kérdések már a húrelmélet birodalmába vezetnek, de annyi biztos, Newton nem tévedett, csak nem látott elég mélyre. Einstein sem tévedett, ő csak nem látott elég kicsire. A tudomány lényege, hogy újabb és újabb szemüvegeket készítünk, hogy jobban lássuk a valóságot. És néha ezek a szemüvegek nem csak élesítenek, hanem megváltoztatják azt, amit látunk. Mint amikor egy kaleidoszkópba nézünk. Ugyanazok a darabok vannak benne, de a mintázat teljesen új. Az új szemüveg neve húrelmélet. És a következő nagy kérdés nem az, hogy Newton vagy Einstein tévedette, hanem az, hogy vajon a valóságot látjuk-e egyáltalán. Mit mond a kvantumvilág, és miért olyan különös? A klasszikus világ rendet és szabályokat ígér. A kvantumvilág, ő inkább megkérdezi, biztos vagy benne. Ma arról beszélünk, hogyan működik az anyag legkisebb szintjein a természet, és miért borítja ezt ki a józan észt. Kérlek, maradj velem, aztán vitassuk meg együtt a kommentek között. Képzelj el egy billiárdasztalt, egy golyó elindul, és ha pontosan ismered az indulási irányát, sebességét, dőlésszöget, súrlódást, akkor tökéletesen meg tudod jósolni, hova fog gurulni. Ez a klasszikus fizika álomvilága. Na most képzeld el, hogy ugyanazt a golyót elindítod, de amikor odaérne a célig, egyszerre 10 helyen is felbukkan. Sőt, egyes helyeken csak akkor jelenik meg, ha valaki megnézi. De ha nem nézi senki, úgy viselkedik. Mintha egyszerre lenne mindenhol és sehol. Ez már a kvantummechanika szürreális univerzuma. És a legfurcsább az egészben, ez nem valami science fiction agymenés, ez mért adatokon alapuló tudományos tény. Ez valóban így működik a részecskék világában. Az 1900-as évek elején kezdődött minden. A tudósok egyre kisebb és kisebb skálán kezdték vizsgálni az anyagot. Az atomokról sokáig azt hitték, hogy azok a legkisebb építőkövek. Aztán kiderült, hogy azok is részekre bonthatók. Protonokra, neutronokra, elektronokra. De ahogy ezek viselkedését próbálták leírni, valami borzasztóan furcsa történt. Az elektron például nem úgy viselkedik, mint egy kis labda, amit egy pályán követhetsz. Inkább olyan, mint egy valószínűségi felhő. Nem tudjuk pontosan, hol van, csak azt, hogy mekkora az esélye annak, hogy ott van. Ha nem mérjük meg, akkor úgy viselkedik, mintha mindenhol lenne egyszerre. Amint megnézzük, egyetlen pontban bukkan fel. Ez a híres kvantumösszeomlás. Ez olyan, mintha a zárad mögött egy macska lenne, aki egyszerre él is, meg nem is. Egészen addig, amíg ki nem nyitod az ajtót. Schrödinger nevét valószínűleg hallottad már. Ő fogalmazta meg ezt a híres paradoxont, és nem poénból. Ez valóban azt írja le, amit a kvantumelmélet mond. Ráadásul itt van az a furcsaság is, amit kvantum összefonódásnak hívunk. Ha két részecske összefonódik, akkor bármekkora távolságra is kerülnek egymástól, azonnal hatással vannak egymásra. Mintha egyikük döntése hatna a másikra, még akkor is, ha fényévekre vannak egymástól. Einstein ezt nevezte kísérteties távolhatásnak, és teljes joggal idegesítette. Ő ugyanis hipp abban, hogy Isten nem kockázik, azaz a világ nem lehet véletlenszerű. A kvantummechanika viszont pontosan ezt állítja. Az események bizonytalanok, csak valószínűségekkel írhatók le. A részecskék hol hullámként, hol részecskeként viselkednek, attól függően, hogyan vizsgáljuk őket. És ez nem csak filozófiai kérdés.
Ez a viselkedés valós, mérhető és működik. Sőt, az egész modern technológiánk a kvantumelméletre épül. A számítógépek processzorai, a lézerek, a mágneses rezonanciás képalkotás. Mind a kvantumelmélet alkalmazásai. De van egy bökkenő. A kvantummechanika és az általános relativitás elmélet nem férnek meg egymás mellett. Ha például egy fekete lyuk belsejébe néznél, mindkét elméletre szükséged lenne egyszerre. De ha ezt megpróbálod, a számításaid végtelen értékeket adnak, értelmetlenségeket. Matematikai szörnyetegek születnek, nem valós válaszok. A világegyetem két nyelvet beszél. Az egyik Einstein téridő nyelve, a másik a kvantumbizonytalanságok nyelve, és egyik sem hajlandó lefordítani a másik mondandóját. Ezt a paradoxont próbálják áthidalni már évtizedek óta a fizikusok. Egyesek azt mondják, a kvantummechanika a mélyebb igazság, és a gravitációt is ebben kell megfogalmazni. Mások szerint a gravitáció az igazi, a kvantumvilág pedig csak statisztikai maszlag. És itt jön a képbe valami új. Mi lenne, ha a világ alapvető alkotó elemei nem is pontszerű részecskék lennének, hanem apró rezgő húrok? Olyan pici húrok, amelyek mérete kisebb, mint amit bármilyen mikroszkóppal láthatnánk. De ezek rezgései határozzák meg, milyen részecskeként viselkednek. Mintha az univerzum egy kozmikus hangszeren játszaná a létezés szimfóniáját, és minden egyes hangjegy egy részecske volna. Ez lenne a húrelmélet, és lehet, hogy ez képes lenne végre egyetlen nyelvre lefordítani a világ két arcát, a téridőt és a kvantumot. De mielőtt belevetjük magunkat ebbe a világba, meg kell értenünk, honnan jött ez az egész. Mert nem a semmiből pattant ki, hanem egy szükségszerű válaszként a fizika legnagyobb válságára. Egy válságra, amit úgy hívnak, a valóság kettős természete. Miért nem fér meg a kvantummechanika és a gravitáció egy világban? Az egyik mindent elmond a kicsikről, a másik mindent a nagyokról. De ha együtt akarjuk használni őket, a fizika nyelve egyszerűen megbolondul. Miért nem működik együtt a két legnagyobb elmélet? És miért kényszeríti ez a tudósokat arra, hogy újraírják a valóság alapjait? Kérlek, hallgassd végig, aztán jöhet a komment szekció. Kíváncsi vagyok a véleményedre. A fizika jelenleg olyan, mint egy házaspár, akik külön-külön zseniálisak, de ha egy szobába kerülnek, egymás agyára mennek. A kvantummechanika és az általános relativitás elmélet külön-külön a tudomány diadalmenetei, de együtt katasztrófa. Einstein álma az volt, hogy megtalálja a természet végső törvényét. Valamit, ami minden erőt, minden részecskét, minden mozgást leír egyetlen elegáns képlettel. Ez az úgynevezett egységes elmélet. Azonban ez az álom máig csak álom maradt, és nem véletlenül. Vegyük például a fekete lyukakat. Ezek a téridő olyan mélyen meghajló pontjai, ahol még a fény sem tud megszökni. Einstein elmélete tökéletesen megjósolja őket. Amint megpróbáljuk megnézni, mi történik a fekete lyuk közepén, a kvantumelmélet is bekapcsol. És abban a pillanatban a két elmélet egymásnak esik. Matematikailag konkrétan azt jelenti, a képletek végtelent adnak. Logikai értelemben értelmetlenséget. A gravitáció, a téridő folyamatos szerkezetével dolgozik. Úgy képzeld el, mint egy sima gumilepedőt. A kvantumelmélet viszont egy ugrálós, diszkrét világot ír le. Olyan, mint egy Lego. Csak bizonyos lépésekben történhet bármi. Amikor egy fekete lyuk belsejében találkozik ez a két elképzelés, az történik, mintha egy gumilepedőből próbálnál legóvárat építeni. Sehogy sem passzol. És nem csak a fekete lyuk a baj. Ott van például az ősrobbanás. A világegyetem kezdetén minden anyag, energia, tér és idő egyetlen elképesztően sűrű pontban koncentrálódott. Ez az úgynevezett szingularitás. Itt is egyszerre van jelen a hatalmas gravitáció és a kvantumbizonytalanság, és itt is csődöt mond a fizika. Ha megnézzük, hogy mit mond Einstein,
A világegyetem egy végtelenül sűrű, de mégis sima pontból tágul. Ha megnézzük, mit mond a kvantumelmélet, ekkora sűrűségnél wattfluktuációk, lüktetések, részecskék születnek és tűnnek el. A téridő önmaga is habzik, mint a forrásban lévő leves. Ezt hívják kvantumhabnak. A gond az, hogy nincs olyan nyelv, amely egyszerre tudja leírni mindkettőt. És ez nem csak filozófiai probléma. Ez egy gyakorlati akadály is. Amíg nincs egységes elmélet, nem értjük igazán, mi történik a legszélsőségesebb körülmények között. Nem tudjuk pontosan, hogyan keletkezett a világegyetem. Nem tudjuk, mi van egy fekete lyuk közepén. Nem tudjuk, hogy a tér és idő alapvető fogalmai mennyire valóságosak, sőt, mi van, ha a tér és idő nem is léteznek önállóan? Mi van, ha csak következmények? Egy mélyebb szint árnyékai, ahogy Platón mondaná. És akkor ott van még egy tényező, a részecske fizika. A kvantummechanika alapján a részecskék nem apró golyók, hanem kvantummezők rezdülései. Minden mező egy adott részecske típushoz tartozik. Van mező a fotonnak, mező az elektronnak, mező a kvarkoknak. Ezek között erők hatnak, és a fizikának sikerült ezeket egy kivételével egyetlen keretbe foglalnia. Az a kivétel a gravitáció. A standardmodell nevű részecske fizikai elmélet elképesztően pontosan írja le a gyenge, erős és elektromágneses kölcsönhatásokat. De ha megpróbálod beilleszteni a gravitációt, egyszerűen nem működik. Olyan, mint amikor egy zongorába próbálsz bedugni egy USB kábelt. Semmi sem kompatibilis. Ez a helyzet egyre kétségbeejtőbbé vált a 20. század végére. És ekkor valaki, vagyis sok valaki, előállt egy őrült ötlettel. Mi lenne, ha a részecskék nem is pontszerűek, hanem pici, rezgő húrok? Mintha minden, amit valaha láttunk, valójában csak egyetlen dolog különböző hangjai volnának. Egyetlen univerzális húr, amely attól függően, hogyan rezeg, néha elektront, néha fotont, néha gravitont produkál. Igen, a gravitont is. Azt az elméleti részecskét, amely közvetíti a gravitációt. Ez az első modell, amelyben a gravitáció természetesen jelenik meg. A kvantummechanika és a gravitáció végre egy világban létezhetnek, ha elfogadjuk, hogy a világ nem is pontokból, hanem húrokból épül fel. És ezzel egy teljesen új korszak kezdődött, az úgynevezett húrelmélet kora. Egy kor, ahol a tér nem háromdimenziós, hanem 9, ahol az idő nem feltétlenül egyirányú, és ahol a valóság lehet, hogy csak illúzió. Mi az a húrelmélet, és hogyan lett belőle nagy szám? Képzeld el, hogy minden, amit ismersz, az atomok, a fény, a gravitáció valójában nem is külön dolog, csak egyetlen alapvető létező különböző rezdülése. Ez a húrelmélet őrült, de gyönyörű ígérete. De mi is ez pontosan? És hogyan jutott el odáig, hogy az egész világegyetem működését akarja leírni? Merüljünk el benne együtt, aztán várom a gondolataidat kommentben. A fizikusok egy ponton túl rájöttek. Ha a jelenlegi elméletek nem férnek meg egymással, akkor valami radikálisan újat kell keresni. És ez a valami új a 70-es években egy elhanyagolt, furcsa modell formájában kezdett újjászületni. Az alapötlet lenyűgözően elegáns, és elsőre abszurdnak tűnik. A Húr elmélet azt állítja, hogy a világ legkisebb építőkövei nem pontszerű részecskék, hanem apró, egydimenziós húrok. Ezek a húrok különböző módokon rezeghetnek, és mindenféle részecske, elektron, kvark, foton, vagy akár a titokzatos graviton ezekből a rezgésekből születik. Mintha a világegyetem egyetlen kozmikus hegedű lenne, és minden ismert részecske csak egy-egy hang ebben az isteni dallamban. A vonós hangszereknél sem a hangszer anyaga határozza meg a hangot, hanem az, hogyan rezeg. Ugyanez igaz itt is. Nem a mi a fontos, hanem a hogyan. És hogy miért húr? Nos, ezt a modellt először az erős kölcsönhatás, azaz a kvarkokat összetartó erő leírására használták. Egy matematikai játék volt csupán.
de akkor még senki sem vette igazán komolyan. Csak egy furcsa ötlet volt a sok közül. A nagy fordulat akkor jött, amikor kiderült. Ha ezt a húrelméletet nagyon pontosan matematikailag kidolgozzuk, akkor automatikusan megjelenik benne egy különös részecske, a graviton. Ez az a kvantum részecske, amely elméletileg közvetíti a gravitációt. És ez az első olyan modell volt, amelyben a gravitáció nem kívülről került bele, hanem a rendszer természetes következménye volt. Ez sokak fejében megkongatta a harangot. Lehet, hogy ez nem csak egy játék. Lehet, hogy ez az egységes elmélet. Persze volt egy apró gond. A számítások szerint a Húr elmélet csak akkor működik, ha az univerzum nem 3 térdimenzióból áll, hanem 9-ből. Plusz az idő, az 10. Később jött az úgynevezett M-elmélet, ahol ez a szám már 11. Aztán jött a kérdés, hol vannak ezek a plusz dimenziók? A válasz, össze vannak göngyölödve. Olyan parányira, hogy sosem látjuk őket. Mint amikor egy kertislagot messziről nézel. Csak egy vonalat látsz, de ha közelmész, látod, hogy az valójában körben is kiterjed. Így lehetnek ezek a plusz dimenziók göngyölve az univerzum minden pontján, elrejtve a szemünk elől. De ez a Húr elmélet ára. Cserébe viszont lenyűgöző képességekkel ruházza fel a fizikát. Képes egyesíteni az elektromágnesességet, a gyenge és erős kölcsönhatásokat, valamint a gravitációt. És mindezt kvantummechanikai keretben, anélkül, hogy a végellenek szétrobbantanák a képleteket. A Húr elmélet azt ígéri, hogy a valóság nem is annyira különálló építőkövekből áll, mint inkább egyetlen reszkő struktúrából, amelynek minden egyes rezdülése újabb törvényt, újabb részecskét, újabb erőt szül. Ez a fajta egység sokakat megragadott. A tudományban ritka az olyan ötlet, amely egyszerre ennyire matematikailag tiszta, fizikailag erőteljes és filozófiailag is megdöbbentő. De van itt egy mélyebb kérdés. Mi van, ha ez az egész nem is a valóság részecskeiről szól, hanem arról, hogyan értelmezzük a valóságot? Mi van, ha az, amit mi anyagnak látunk, csak a rezgések lenyomata? Mi van, ha az, amit mi törvénynek hívunk, csak egy adott rezgés minta, matematikai következménye? Ha ez igaz, akkor a fizika nem csak a világ leírásáról szól, hanem a világ értelmezéséről is. És ekkor a Húr elmélet több lesz, mint egy elmélet. Egy filozófia lesz, egy világkép. A kérdés már nem az, hogy léteznek-e húrok, hanem az, hogy mi mást tekinthetnénk alapnak. Ha van valami, ami képes egyesíteni minden létezőt, akkor talán nem is kell több érv. Csak az a bizonyos elegancia. A Húr elmélet pedig kétségtelenül elegáns. Tényleg van több dimenzió, csak nem látjuk őket. A világ, amit látunk, 3-dimenziós, legalábbis a józanész szerint. Jobbra-balra, fel-le, előre-hátra. De mi van, ha ez csak a jéghegy csúcsa? Mi van, ha a valóság több rétegű, mint egy titkos téridő lazanye? Ma annak járunk utána, tényleg lehetnek-e rejtett dimenziók körülöttünk, és ha igen, miért nem vettük eddig észre őket? Ha kíváncsi vagy, maradj velem, és beszéljük meg a végén kommentben is. Most körülnézel a szobában, látod a tér 3 irányát. A falakat, a plafont, a padlót. A kanapé van ott, a lámpa meg ott. És ezt már gyerekként megtanultuk, a világ 3-dimenziós. Aztán jött Einstein, és ehhez még hozzátette az időt. Így lett a világegyetem 4-dimenziós, amit téridőnek hívunk. Ez már önmagában elég radikális volt. De a Húr elmélet nem állt meg itt. Azt mondta, ha tényleg komolyan vesszük a matematikát, akkor nem 4, nem 5, nem 6, hanem 10, sőt az újabb modellek szerint 11 dimenzió kell ahhoz, hogy a képletek működjenek. Igen, jól hallottad, a valóság a legmélyebb szinten 11 dimenziós lehet. Na de ha így van, hol vannak ezek a dimenziók? Miért nem látjuk őket?
Miért nem bukkanunk rájuk, amikor kilépünk az ajtón, vagy amikor egy gyors liftben hirtelen megmozdul alattunk a padló? A válasz meglepően elegáns. Azért nem látjuk őket, mert össze vannak göngyölve. Elképzelhetetlenül kicsire, elképzelhetetlenül bonyolult formákba. Olyan ez, mint amikor egy hajszálat nézel messziről. Akkor csak egy vonalat látsz. De ha mikroszkoppal ránéznél, látnád, hogy van vastagsága, felülete, textúrája is. A húrelmélet szerint a tér apró részein belül ez történik. Minden egyes pont belül is kiterjed, de olyan pici léptékben, hogy azt semmilyen jelenlegi eszközünkkel nem tudjuk közvetlenül érzékelni. Ezeket a belső formákat hívják Calabi-Yau-tereknek. Persze ezt most magyarosan ejtsd ki, ne úgy, ahogy a matematikusok hadarják. Ezek a furcsa, csavart, szimmetrikus formák nem öncélú díszítések a valóság szőttesén. Pontosan ezek határozzák meg, hogyan rezegnek a húrok. És mivel a hezgési mód adja a részecske típusát, ez azt is meghatározza, milyen erők, milyen tömegek. Milyen tulajdonságok jellemzik az anyagot. A dimenziók tehát nem csak vannak, ők írják a világ dallamát. Kicsit olyan ez, mint egy hangszertok, amely meghatározza, hogyan tud megszólalni benne egy húr. Ha más alakú a tok, más lesz a hang. A húrok rezgései sem csak úgy történnek. A tér extra dimenziói konkrétan beleszólnak, mit engednek és mit nem. Ezért van az, hogy a fizikusok egyes reményei szerint, ha egyszer sikerül pontosan leírni ezeket a rejtett dimenziókat, akkor minden fizikai tulajdonságot, tömeget, töltést, erőket ebből ki lehet majd számítani. Mintha a valóság belső geometriája lenne a mindenség kódja. Elég meredek gondolat, igaz? De nem példanélküli. A fizika történetében nem ez lenne az első eset, amikor valami láthatatlan elemet kellett feltételeznünk ahhoz, hogy megmagyarázzuk a láthatót. Gondolj csak arra, hogy a levegő is láthatatlan volt, mégis kellett valami, ami a szélként mozog. Vagy a mágneses mező. Semmit nem látsz belőle, de a vasleszelék mégis táncol benne. A rejtett dimenziók is ilyenek lehetnek. És van még egy izgalmas lehetőség. Ha ezek a dimenziók tényleg befolyásolják a húrok rezgését, akkor elvileg másféle geometria, másféle fizikai törvényeket is eredményezhet. Magyarán lehetnek olyan világok, ahol teljesen más részecskék léteznek, más erők működnek, és más lenne az anyag jelentése is. Ez a gondolat közvetlenül vezet a multiverzum ötletéhez, de erről majd máskor. A lényeg, hogy a húrelmélet egy radikálisan új értelmezést ad a térnek. Nem csak a hol kérdéséről szól, hanem a hogyanról is. Hogyan jönnek létre az erők? Hogyan dönti el a világ, milyen részecskék létezzenek? Hogyan lehet az univerzum ennyire pontosan hangolt? Talán a válasz az, hogy a valóság belső geometriája épp oly fontos, mint az, amit kívülről látunk. A rejtett dimenziók nem csak elbújtak, ők írják a történetet. És ha ez igaz, akkor a világ sokkal gazdagabb, mint hittük. Nem a méret a lényeg, hanem a mélység. Húrok, membránok és rejtett univerzumok, mi ez a dimenziós őrület? Mi lenne, ha nem csak húrok rezegnének az univerzum mélyén, hanem óriási hártyák, amelyekre maga a világegyetem is rá lehet feszülve? És ha ez még nem lenne elég, mi van, ha a mi világunk csak egyetlen ilyen mendrán a sok közül? A mai fejezetben elmerülünk az elmélet világában, ahol a dimenziók száma már nem csak 10, hanem akár 11 is, és ahol a valóság fogalma új értelmet nyer. Készen állsz? Akkor kapaszkodj! A húrelmélet indulásakor minden szál egyetlen kulcsötlet köré épült. A világ legkisebb építőkövei, rezgő húrok. De ahogy egyre mélyebbre ástak a kutatók, észrevettek valami különöset. Volt nem egy, nem két, hanem 5 különböző húrelmélet. 5. Mindegyik matematikailag következetes, de máshogy írta le ugyanazt a világot. Ez elég gyanús volt. És a tudósok, ha valamire allergiásak, az az önkényes redundancia. Olyan ez, mintha 5 különböző térképet kapnál ugyanarról a városról,
Mindegyik másmilyen, de egyik sem téved. Gyanús, nem? A 90-es évek közepén aztán jött egy újító ötlet, amely összekötötte ezt az 5 elméletet. Kiderült, hogy ezek valójában ugyanannak az elméletnek a különböző nézőpontjai. Mintha egy Rubik kockát forgatnál. Minden nézet más, de ugyanazt a dolgot látod. Ekkor született meg az úgynevezett M-elmélet. És hogy mit jelent az N? Nos, attól függ, kit kérdezel. Vannak, akik szerint membrán, mások szerint mátrix, de a legtöbben csak úgy hívják, misztikus. Már csak azért is, mert a mai napig senki sem ismeri teljes egészében. Olyan, mint egy félig kész rejtvény, amelynek kirakott részei már így is elképesztően beszédesek. Az M-elmélet legfontosabb újítása nem áll meg a húroknál. Azt mondja, a világ nem csak egydimenziós húrokból állhat, hanem 2, 3, sőt 9-dimenziós objektumokból is. Ezeket hívják bránoknak, a membrán szóból rövidítve. Egy 0. dimenziós brán például egy pont. Egy első dimenziós a jól ismert húr. Egy második dimenziós az már egy hártya. A harmadik egy buborék. És így tovább. Ez önmagában is elég izgalmas, de itt jön a csavar. Az M-elmélet szerint a mi világegyetemünk is lehet egy ilyen brán. Olyan, mint egy óriási, többdimenziós letedő, amely egy még nagyobb téridőben lebeg. Ez az elképzelés, amit néha bránekozmosznak is hívnak, teljesen új fényt vet a valóságra. Lehet, hogy amit mi univerzumnak hiszünk, az csak egy szelet, egy vékony hártya, egy sík, egy valóságréteg, és más bránok, más univerzumok léteznek ettől függetlenül. Olyan ez, mint egy hatalmas könyv, ahol minden lap egy külön univerzum, mi pedig csak az egyiket olvassuk. A többi is ott van, csak nem férünk hozzá, és most kapaszkodj meg. Egyes elméletek szerint a gravitáció is képes áthatolni a bránok között. Ez megmagyarázhatná, hogy a gravitáció miért annyira gyenge a többi erőhöz képest. Az elektromágneses kölcsönhatás vagy az erős nukleáris erő sokkal látványosabb. De ha a gravitáció szétoszlik több dimenzió vagy több brán között, akkor amit mi tapasztalunk, az csupán a maradék. És mi van, ha 2 brán, mondjuk a miénk is egy másik ütközik? Ez nem csupán science fiction. Egyes modellek szerint ilyen bránütközések okozhatták magát az ősrobbanást is. Igen, komolyan. A világegyetem keletkezése lehetett akár egy dimenziók közti karambol, amely kirobbantotta az idő és tér lavináját. Ez azt jelenti, hogy a világegyetem nem a semmiből keletkezett, hanem egy kozmikus esemény következményeként, amely egy még nagyobb rendszer része. És ez a rendszer az M-elmélet világa. Persze fontos leszögezni, ez még mindig spekuláció. Az N-elmélet legtöbb részét még nem ismerjük teljes mélységében. A matematika rendkívül nehéz. A kísérleti tesztelés gyakorlatilag majdnem lehetetlen. De ettől még a képe, amit fest, lenyűgöző. Egy világ, amely nem csak nagyobb, hanem mélyebb is. Ahol a dimenziók nem fix díszletek, hanem aktív szereplők. Ahol az univerzum nem egyedül van. Ahol a valóság több rétegű. A kérdés tehát nem az, hogy hiszünk-e benne, hanem az, hogy vajon elég bátrak vagyunk-e, hogy komolyan vegyük. Hogyan működhet egy elmélet, amit nem tudunk tesztelni? A tudomány egyik alaptétele. Ha nem tudod ellenőrizni, akkor nem tudod bizonyítani. De mi van, ha a természet törvényei olyan mélyen rejtőznek, hogy a vizsgálatuk elvileg is lehetetlen? Akkor az már nem is tudomány? Vagy új mércére van szükségünk? Ma annak járunk utána, hogyan lehet valami egyszerre zseniális és bizonyíthatatlan. Maradj velem! Aztán kíváncsi vagyok, te mit gondolsz róla? A húrelmélet sokak szerint a valaha kitalált legszebb fizikai elmélet, és egyben a legprovokatívabb is. Mert hiába gyönyörű, hiába ígéri az univerzum minden törvényének egyesítését, van egy óriási probléma vele. Még soha semmilyen kísérlet nem igazolta. Ez a tudomány szemében súlyos bűn. A tudomány története során mindig az volt az alapelv,
Egy elmélet akkor jó, ha jósol valamit, és azt ellenőrizni is lehet. Einstein például megjósolta, hogy a nap elhajlítja a csillagok fényét. Ez tényleg megtörtént. 1919-ben le is fotózták. Pipa, kipipált tudomány. De mit mond a húrelmélet? Azt, hogy a részecskék valójában pici rezgő húrok. Hogy a világ 11 dimenzióban létezik. Hogy a gravitáció valójában csak a téridő rezgése egy kvantummezőben. Csak hogy ezek olyan léptékben történnek, amelyhez képest az atom óriás plüss. Ahhoz, hogy egy ilyen húr körvonalát egyáltalán meglássuk, olyan energiákra lenne szükség, amit a jelenlegi gyorsítóink, például a híres svájci részecskegyorsító meg sem közelítenek, és ami talán soha nem is lesz technikailag lehetséges. És itt kezdődik a vita. Sokan azt mondják, ha egy elméletet nem lehet kísérletileg tesztelni, az nem fizika, hanem filozófia. Egy szép gondolatjáték, de nem tudomány. Carl Sagan vagy Richard Feynman biztosan felhúzták volna a szemöldöküket. Mások viszont azt mondják, nézd meg a matematikáját. A húrelmélet olyan komplex, annyira önellentmondásmentes, és olyan tökéletes belső logikával rendelkezik, hogy már önmagában ez is bizonyíték lehet. Mintha egy hihetetlenül precízen megépített zárat látnál, még ha nem is tudod, milyen kulcs nyitja, abból, ahogy a fogaskerekek illeszkednek, érezheted. Ez nem lehet véletlen. Ez az újfajta tudományfelfogás nem a közvetlen ellenőrizhetőséget tekinti elsődlegesnek, hanem a matematikai szükségszerűséget. Azt mondják, a világ nem lehet más, mint ahogyan a húrelmélet leírja, mert másként nem jönnének ki a képletek. Itt lép be a képbe az elegancia fogalma. Einstein is sokat beszélt róla. Egy jó elmélet legyen egyszerű, belső ellentmondások nélküli és szépségében is megragadó. A húrelmélet pont ilyen, olyan, mint egy zenei darab, amit sosem hallottál, de mégis ismerősnek tűnik. Mintha a világ önmaga hangolásában rejlene a bizonyíték. De akkor mit tehet a tudomány? Feladja az ellenőrizhetőséget? Nem. Ehelyett új módszereket keres. Például az asztrofizika irányából. Ha tényleg léteznek extra dimenziók, akkor ezek apró hatásokat hagyhatnak hátra a kozmikus háttérsugárzás mintázatában, vagy a gravitációs hullámok viselkedésében. Lehet, hogy nem a húrokat látjuk meg először, hanem a húrok árnyékát. Mások a matematikát finomítják tovább. Új szimmetriákat, új egyenleteket keresnek, hát ha egyszer összeáll a kép. És igen, vannak olyan irányok is, amelyek szerint a húrelmélet egyáltalán nem tesztelhető soha. Ők azt mondják, fogadjuk el, hogy ez egy keret, egy absztrakt térkép, amely segít eligazodni, még ha nem is tudjuk, mi van rajta a fátyol mögött. És itt merül fel egy mély filozófiai kérdés. A tudomány célja az, hogy bizonyítsunk, vagy az, hogy megértsünk. Mert ha az első a cél, akkor igen, a húrelmélet jelenleg bizonytalan. De ha a második, akkor több, mint ígéretes. Hiszen nem csak, hogy egyesíti a gravitációt és a kvantumot, de közben új világnézetet is ad. Azt sugallja, a valóság nem feltétlenül az, amit érzékelünk, és lehet, hogy az univerzum legmélyebb törvényei nem azok, amelyek láthatók, hanem azok, amelyek matematikailag elkerülhetetlenek. Képzeld el, hogy egy hatalmas barlangban jársz, és csak visszhangokat hallasz. Nem látod a falakat, nem tudod, mekkora a tér. De a hangokból ki tudod következtetni a méreteket, az alakzatokat, a távolságokat. Talán így működik a húrelmélet is. Mi még csak a visszhangokat halljuk, de egy napon talán meglátjuk a barlangot is. Mi köze ennek az egésznek a valósághoz? Rezgő húrok, 11 dimenzió, láthatatlan membránok, lenyűgöző gondolatok. De jogosan merül fel a kérdés, ezek tényleg valóságosak? Vagy csak az elme játékai? A mai részben szembenézünk azzal, mit is jelent valóságosnak lenni. Különösen, ha a tudomány már olyan mélységeket kutat, ahová érzékszerveink sosem juthatnak el. Maradj velem,
Aztán kíváncsi vagy, te mire mondanád azt, hogy ez a világ? Amikor azt mondjuk, ez valóságos, általában azt értjük alatta, hogy látható, mérhető, megtapasztalható. Egy kő valóságos, mert meg tudjuk fogni. Egy csillag is valóságos, még ha nem is érjük el, de teleszkóppal megfigyelhetjük. De vajon valóságos-e egy olyan entitás, amit sem megérinteni, sem látni, sem közvetlenül mérni nem lehet, csak a matematikai következtetésekből vezethető le? A húrelmélet világában pontosan ezt kell újra definiálnunk, mert itt nem tárgyakról van szó, nem golyókról, rudakról vagy mezőkről, hanem egydimenziós húrokról, amelyek 11-dimenziós téridőben rezegnek. Olyan dolgokról, amelyek alatta vannak annak, amit az emberi tapasztalás egyáltalán képes felfogni. Ezek a húrok soha nem lesznek láthatók a szó klasszikus értelmében. Akkor hát ez csak egy elméleti játék? Nem feltétlenül. Gondolj bele, a legtöbb, amit valaha valóságnak tartottunk, csak közvetetten vált bizonyossá. Az atomokat is régóta sejtettük, de közvetlenül csak a 20. században váltottak át sejtésből valóságba. A fekete lyukak sokáig matematikai furcsaságok voltak, ma pedig már fényképet készítettünk róluk. A húrelmélet is lehet ebben a folyamatban, a sejtés fázisában. Ráadásul már most is képes összekötni olyan dolgokat, amiket eddig külön kezeltünk. Olyan, mintha végre látnánk a kirakós dobozának fedelét, a teljes képet. A gravitáció, a kvantummechanika, az erők, a részecskék mind ugyanabból a mintázatból erednek. Ami ennél is érdekesebb, a húrelmélet azt is sugallja, hogy a valóság nem adott, hanem formálható értelmezés. Nem biztos, hogy az anyag a legalapvetőbb létező. Lehet, hogy csak egy illúzió, egy következmény. Olyan, mint az árnyék, nem maga a tárgy, hanem annak vetülete egy másik térben. És itt érkezünk el a filozófiai szinthez. Ha a világ alapja nem anyag, hanem információ, vagy rezgés, vagy matematikai struktúra, akkor a valóság, amit érzékelünk, csak egy magasabb rendű rendvetülete. Ez a gondolat nem is olyan új. Platón szerint az érzékelhető világ csupán az ideák világának torz tükre. A kvantumfizika szerint a megfigyelés maga hozza létre a mért állapotot. A húrelmélet szerint pedig a világ nem úgy van, ahogy látjuk, hanem úgy viselkedik, ahogy a mélyebb törvények diktálják. Ebben a kontextusban már nem is az a kérdés, léteznek-e húrok, hanem az, hogy milyen szinten értelmezzük a létezést. Mert ha a fizika legmélyebb rétegei valóban nem érzékszervi, hanem matematikai szinten működnek, akkor el kell fogadnunk, a valóság nem érzékelhető, hanem értelmezendő. Olyan ez, mint amikor egy szimfóniát hallgatsz. Nem tudod megfogni a hangokat, nem látod őket, de mégis valóságos élményt nyújtanak. A világ is ilyen lehet. Egy kozmikus zene, ahol a fizikai tárgyak csak a dallam hallható részletei, de a zeneszerző maga ott rejlik a háttérben, a rezgések törvényeiben. A kérdés tehát nem az, hogy valóságos-e a húrelmélet, hanem az, hogy készen állunk egy újfajta valóságra. Egy olyan valóságra, amely mélyebb, rétegzettebb, és talán szebb is, mint amit valaha hittünk, és talán, csak talán egy nap nem csak értelmezni fogjuk, hanem átélni is. Álmodik-e a világegyetem egységes törvényekről? Létezhet egyetlen elmélet, amely minden kérdésre választ ad? Egy képlet, amely összeköti a galaxisok táncát az atomok vibrálásával? Ez nem csak tudományos, hanem mélyen emberi kérdés is. A mai zárófejezetben arról beszélünk, miért hajszolja a fizika megszállottan az egységes elméletet, és vajon mi van-e vágy mélyén. Ha már idáig eljutottál, maradj velem még pár percre, és oszd meg a gondolataid a kommentek között. A tudomány célja látszólag a világ megértése, de ha kicsit mélyebben nézzük, ez nem is pusztán megértés, hanem összerendezés.
Képesek vagyunk-e megtalálni azokat az alapelveket, amelyekből minden más következik? Ez a fizika szent grálja, az egységes elmélet. Egyetlen törvényrendszer, amely nem csak leírja, mi történik, hanem azt is, miért pont úgy. Egy elmélet, amely nem pusztán modellez, hanem megmagyaráz. Mint egy kozmikus kulcs, amely minden zárat nyit. Einstein élete utolsó évtizedeiben ezt kutatta. Nap mint nap próbálta összekapcsolni a gravitációt és az elektromágnesességet. Úgy hitt benne, mint egy misztikus próféta. Nem sikerült neki. De az álom az él tovább. A Hur elmélet ennek az álomnak a legkomolyabb örököse. Az első elmélet, amely képes önmagába zárva tartalmazni a gravitációt, a kvantummechanikát, az összes ismert részecskét és kölcsönhatást. Sőt, ezden még olyanokat is, amiket még nem is fedeztünk fel. Mindezt úgy, hogy közben egy lenyűgöző geometriai, szimmetrikus struktúra rajzolódik ki mögötte. Ez nem csak tudomány, ez már esztétika. Sokan épp ezért kritizálják is, mert szerintük ez már nem a világ leírásáról szól, hanem egyfajta esztétikai maximalizmusról. Túl szép ahhoz, hogy igaz legyen. De talán pont ez az, ami miatt igaz lehet. A természet ugyanis gyakran elegáns. A fizika története során újra és újra bebizonyosodott. Az egyszerű, szimmetrikus, arányos modellek jobban működnek. Aztán ott van az emberi oldal. Miért vágyunk ennyire egy végső elméletre? Talán mert mélyen belül érezzük, hogy a világ nem lehet ennyire szétszórt, széttöredezett. Hogy a részecskék és erők, a tér és idő, az energia és tömeg valahol összetartoznak. És nem csak technikai értelemben, hanem jelentésükben is. Ez már nem csak fizikai kérdés. Ez már ontológiai és egzisztenciális is. Ha valóban létezik egy alapelv, amelyből minden fakad, akkor nem csak a világ, hanem mi magunk is ennek a rezgésnek a részesei vagyunk. Egyetlen szimfónia, különböző hangjegyei. Egyetlen minta, különböző foltjai. És ha ez így van, akkor az egységes elmélet nem csak a fizikusok álma. Ez az emberiség álma. Az a remény, hogy a világ értelmes, hogy nem káoszban élünk, hanem egy mély rendben, amit még nem értünk, de érezhetünk. Mint amikor egy sötét teremben tapogatózunk, és hirtelen megéreznénk, a falak arányosak, a formák visszatérnek. A mintázat ismétlődik. A kérdés tehát, álmodik-e a világegyetem törvényekről, vagy inkább mi álmodjuk, hogy a világegyetem ilyen? A válasz, mint mindig, nyitva marad. De ha valamiért érdemes kutatni, kérdezni, gondolkodni, vitázni, akkor épp ez az. Mert az egységes elmélet keresése nem csak a világ megértéséről szól, hanem arról, hogy mi is a részei vagyunk. Hogy a kérdés nem mi ez a világ, hanem az, hogy mi a helyünk benne. És talán egy rezgő húr mélyén a válasz már ott rezeg. Köszönöm, hogy velem tartottál ebben az elméleti, mégis mélyen emberi utazásban a világegyetem legapróbb rezdüléseitől a legnagyobb kérdésekig. Jó volt együtt gondolkodni azon, mi lehet az anyag mögött, és hogyan próbálja a tudomány megérteni a mindenséget, vagy legalább egy szeletét. Ha van gondolatod, kérdésed, esetleg teljesen más véleményed a Hur elméletről, vagy akár arról, mit is nevezünk valóságnak, írd meg bátran kommentben. A beszélgetés sokszor legalább olyan izgalmas, mint maga a téma. Együtt mindig messzebbre jutunk. Ha tetszett, amit hallottál, és szeretnéd támogatni a munkámat, nézz körül a csatornatagság lehetőségei között is. Akár extra tartalommal, akár csak egy virtuális válveregetéssel is sokat segítesz. És persze ne felejts el feliratkozni a csatornára, valamint megnyomni azt a kis harangikont, hogy ne maradj le a következő adásról sem. Rengeteg más videót találsz a csatornán a világ nagy kérdéseiről, tudományról, történelemről és az emberi megértés határairól. Ha érdekel, lapozz bele bátran. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi és fedezd fel a világ csodáit. Nettanar. Stay curious
and discover the wonders of the world.